már 78. alkalommal rendezik meg az Országos Mezőgazdasági és Élelmiszeripari Kiállítást és Vásárt. A hatalmas népszerűségnek örvendő szakmai esemény kapcsán megtartott sajtótájékoztatón több érdekes információval gazdagodtunk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, az OMÉK a legfontosabb, legrangosabb, legrégebbi magyar mezőgazdasági élelmiszeripari seregszemle, és örömmel jelentem be azt, hogy néhány napon belül megnyitja majd kapuit, szeretettel várunk minden kedves érdeklődőt. Egyúttal az OMÉK a vidék magyarságának, a magyar gazdáknak az ünnepe is, bemutatkozásunk a fővárosban, nemzetközi kapcsolatok erősítése, és ami nagyon fontos, ami évek óta dolgozunk, hogy a Kárpát-medence magyarságának is egy ünnepe legyen az OMÉK. Most megint egy lépéssel közelebb vagyunk ebben az irányban, hiszen még több határon túli magyar gazda szervezet kap lehetőséget arra, hogy termékeit, eredményeit bemutassa és megismertesse a budapesti, hazai, illetve nemzetközi közvéleménnyel, nemzetközi érdeklődőkkel. Közel 1000 kiállító vonul fel, 100 000 vendéget várunk, tehát a vásár minden eddiginél nagyobb lesz. Az első napon, egy 19-én, szeptember 19-én egy szakmai programot is szervezünk, tehát miközben az OMÉK szeptember 20-24-éig tart, lesz egy olyan nap, amely a szakmai konferenciákról, különböző szakmai ismeretekről szól. Díszvendégként ebben az évben Japán lesz jelen, egyik legfontosabb kereskedelmi partnere Magyarországnak, az Európai Unión kívül a legnagyobb piacunk. És hogy említettem, a Kárpát-medencei gazdaszervezetek részt veszek a kiállításon, mintegy 400 négyzetméteren 122 kiállítóval fognak bemutatkozni, különlegességekkel, a határon túli területek élelmiszerével, italokkal, ételekkel egyaránt. Színesebb lesz az eddig még abban a vonatkozásban is, hogy gyermeksziget, civiltér és biosziget is várja a látogatókat a Pecasuli és más hasonló rendezvények mellett, amelyek korábban is nagy érdeklődésre tartottak számot és sikeresnek tekinthetőek. Célunk az, hogy a személyes találkozókon keresztül, az élelmiszerek, a mezőgazdasági teljesítmények bemutatásán keresztül is a gazdatársadalom rangját erősítsük, a földművesek megbecsülését erősítsük, és bemutassuk azt, hogy Magyarország ma már világszínvonalon képes megbízható, jó minőségű, természetes GMO-mentes élelmiszereket termelni és exportálni. A határon átnyúló vadászbarátság által ihletett nagybörzsönyi magyar-szlovák vadásznapot idén augusztus 19-én rendezték meg, melyre immár 12. alkalommal került sor. A szlovák és magyar vadászok összefogásának, kölcsönös segítségnyújtásának eredménye, hogy immár 12. alkalommal rendezhetjük meg a magyar-szlovák vadásznapot. Nekem nagy öröm, hogy a körzetem egyik településén, Nagybörzsönyben már 12. alkalommal megrendezik a szlovák-magyar vadász találkozót. Ez több szempontból fontos. Egyrészt valóban két népnek a kapcsolatát ápolja itt a határ mentén, másrészt a közös vadász szenvedélynek hódolók találnak egymásra. Ez egy határon átnyúló rendezvény, hisz 2004-ben, amikor első alkalommal megszerveztük ezt a rendezvényt, tehát az volt a cél, hogy tényleg a határon túli szlovák magyarokat is, és de nem magyarokat egyaránt ebbe a rendezvényen be tudjuk vonni. És meg kell mondom őszintén, hogy a Lévai Vadászkamarában nagyon jó partnerre találtuk, azóta együtt szervezzük, együtt végezzük ezeket a rendezvényeket. A 10. rendezvény után, tehát 11 után úgy döntöttünk, hogy két évente Nagybörzsönybe, és két évente pedig Szikenyicán és Peszek községben a Lévai Kamara rendezi meg ezt a rendezvényt. Így volt ez tavaly, az idén pedig itt Nagybörzsönybe kerül sor erre a rendezvény megszervezésére. Volt Szlovákiában is hasonló találkozó, tehát nagyon helyes az, hogy ha egyik településen kialakult ez az együttműködés, akkor az települjön át a határon túlra is, hiszen ott is van vadászkultúra, és ott is foglalkoznak az emberek jó szervezetekben ezzel a
majdnem azt mondtam sporttal, de ez több, ez egyfajta életforma azoknak a vadászoknak, akik ezt űzik. Jó visszajelzések vannak, tehát sok kellemes élmény fűződik hozzá, jó hangulatúak a rendezvények. Hát túl azon, hogy ezeknek a rendezvénynek egyrészt van egy bizonyos szakmaisága is, a helyi lakosságnak és a közvetlen lakosságnak is, tehát egyfajta szórakozási lehetőséget biztosít. A hagyománynak itt különösen van szerepe, hiszen nem csak a rendezvény hagyományos, hanem a vadász társadalomnak az élete is a hagyományokhoz kapcsolódik. Mellesleg nem csak vadászok vesznek ezen részt, hanem akik itt a csodálatos természeti környezetben egy élményt akarnak találni. Tehát ilyen értelemben sok szempontból hagyományos és közösségépítő ez az alkalom. Idén az Országos Magyar Vadászkamara Békés megyei területi szervezete, a Mezőberényi Vadásztársaság, valamint Mezőberényváros önkormányzata rendezte meg a 25. Országos Vadásznapot. Országos vadásznap alkalmas pillanat arra, hogy számba vegyük az elért eredményeket, hogy honnan indultunk, hol vagyunk most, és hova akarunk eljutni. Ez a mostani vadásznap egy kiváló alkalom arra, hogy számba vegyük, hogy honnan indultunk el, hol vagyunk és mit értünk el. Módosítottuk a fegyvertörvényt, úgyhogy most egy életszerű, észszerű, a vadászok, sportlövők szempontjait figyelembe vévő fegyvertörvényünk van. Fontos, hogy a természetvédőkkel, horgászokkal, nemzetközi szervezetekkel, minisztériumokkal a vadászkamara és a védegylet megkötötte a megállapodást. Fontos az is, hogy külön megállapodást tudtunk kötni a Nemzetközi Vadászat és Vadvédelmi Tanáccsal, aki a szakmai, hogy úgy mondjam, felügyeletet vállalja a 2021-es világkiállítás tekintetében. Megalkottuk a vadászati törvényt, ami túlzás nélkül állíthatom, hogy ma Európa legjobb vadászati törvénye. A gazdálkodók, a természetvédők és a vadászok közötti kompromisszumos megállapodáson nyugszik. A következő nagy feladat, ami előttünk áll, az a 2021-es vadászati világkiállítás, ahol be tudjuk mutatni Hunor és Magor óta Szent Imre hercegen keresztül Sütő András, Széchenyi Zsigmond, Kittenberger Kálmán fennálló fantasztikus vadászati kultúránkat és vadgazdálkodási eredményeinket. Ezen az egész világ itt lesz. Együtt lesz a vadászat, a horgászat, a lovasport, a kutyák, a solymászat, művészeti bemutató, vadászat a művészetben, művészet a vadászatban, és hatalmas gasztronómiai seregszemle. És ez a mostani vadásznap is egy ízelítő, hogy hogy készül az ország a 2021-es vadászati világkiállításra. Ez a világkiállítás lehetőséget ad arra, hogy bemutassuk részint a magyar vadászati hagyományokat, ami szó szerint Hunorral és Magorral kezdődik. Érdemes elolvasni a Gesta Hungarorumnak, ugye Anonymous művét, ahol leírja, hogy már a honfoglalás előtt a magyar ifjak vadászattal foglalkoztak, és úgy fogalmaz Anonymous, hogy ezért ma is jobb vadászok, mint a világ más népeinek a fiai. A vadászati kultúránk Hunor Magortól kezdve Szent Imre hercegen át, Vas Albertig, Sütő Andrásig, Fekete Istvánig, Széchenyi Zsigmondig is, még nagyon-nagyon sokáig fordulhatnám, a magyar kultúrának és a magyar történelemnek integráns és dicsőséges része, abban biztos vagyok, és a feladatunk az, hogy ezt bemutassuk magunknak és a nagyvilágnak.
és fontos az, hogy a magyar vadászati kultúra része annak az osztrák, bajor, cseh, szlovák, magyar vadászati hagyománynak, annak a sajátos közép-európai vadászati hagyománynak és kultúrának, ami nyilvánvalóan a világ legmagasabb vadászati kultúrája és vadászati, hogy így mondjam, művészete. Tehát ennek az egész világ számára való bemutatása a feladatunk. Ha ezt meg tudjuk cselekedni, és valóban be tudjuk mutatni magunknak és a nagyvilágnak, amit a magyar vadászat és a magyar vadászati kultúra jelentett Hunor Magortól kezdve a mai napig, akkor azt gondolom, hogy helyreállítottuk a magyar vadászat becsületét, és Magyarország újra vadászati nagyhatalom lesz. Miniszterelnök helyettes úr az előzőekben bemutatta annak a több évig tartó jogalkotási folyamatnak a legfontosabb eredményeit, melyek meggyőződésem szerint az előttünk álló immár 20 éves üzemtervi ciklusban biztosítják a nyugodt és kiegyensúlyozott, szakmai alapokon álló, az érintettek együttműködésén alapuló vadgazdálkodás feltételeit. Meg szeretném jegyezni azonban, hogy az ebben rejlő lehetősége kihasználása döntően rajtunk, a vadásztársadalmon múlik. A vadászat és a vadgazdálkodás jogi hátterének megreformálásával párhuzamosan az Országos Magyar Kamara működését is új alapokra helyeztük. Most, amikor évente egy kisebb várossal, egy mezőberénnyel vagyunk kevesebben, mi magyarok. Úgy érzem, nincs fontosabb feladatunk, mint magyarságtudaton felébresztése. Bízom benne, hogy ápolása. Itt van számunkra az Isten áldása, napról napra, ami nélkül lehet élni, lehet úgy gondolkodni, nem kell nekem az Isten áldása. De semmit sem ér, higgyük meg, az élet, a teremtő, a gondviselő, a szerető Isten áldása nélkül. Nos hát, ezt az áldást, és most elfüggetlenítve mindent, ezt az áldást kínálja nekünk maga az Isten. Áldjon meg mindannyiunkat, a teremtő, a gondviselő, a szerető Isten. Áldja meg a mi mindennapjainkat, áldja meg a mi egész életünket, áldja meg mindazokat, akik azt kérik, akik azt elfogadják tőle. Az idei Országos Vadásznapon egy különleges rekordot is sikerült megdönteni, amely ezúttal az ízlelő bimbóinkra gyakorolt kellemes hatást. Itt vannak a civilek, akik képesek voltak egy ilyen ez világrekord, készítményre. 54 méter volt eddig a rekord Magyarországon, ez most 70 méter, és 70 méter és pár centi. Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegetnek, és nincsen ború örökké való. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Az OMVK augusztus 25-én Mezőberényben szervezett konferenciát Gyakorlati apróvadgazdálkodás címmel. A rendezvényre az ország minden tájáról érkeztek szakemberek, akik a hazai apróvad állomány megőrzése és javítása érdekében kívántak előremutató lépéseket tenni. Nagyon jó döntés volt az, hogy néhány évvel ezelőtt
megpróbáltuk feleleveníteni ezeknek a szakmai konferenciáknak a megrendezését. A konferencia résztvevőinek tartalmas időtöltést kívánok. Az emberek, az ide látogató vadgazdálkodók többsége átérezte azt, hogy mi a szándékunk ezzel a konferenciával. Ezzel a konferenciával valóban egy gyakorlatias modelleket, eredményeket szerettünk volna bemutatni, amik a vadgazdálkodók számára elérhetőek. Olyan kézzelfogható dolgokról próbáltunk meg beszélni, amelyek jól hasznosíthatók a vadgazdálkodók számára. Az ország mezőnyúl állománynak közel 30%-át, a befogott élőnyúl 66%-át, Békés megye adja. Fácán hasznosításban 88 ezer darab, amely azt mondja ki, hogy a 380 ezer darabból 88 ezer Békés megyébe került terítékre. És nem beszélve arról, hogy az őzállomány kiválósága mennyiségbe és minőségbe első helyen áll. Igazából Békés megye önmagában ezt az apró vadgazdálkodást egymaga nem tudja megmenteni. Összefogásra van szükség, azokra a tényleges tapasztalatokon és látható eredményeket figyelembe véve, ezt mindenkinek ajánlom, ne rösteljen tanulni a jó dolgokból, itt láthattak erre nagyon jó példákat. Hogyha mi vadászni akarunk hosszú távon, vadgazdálkodni akarunk, akkor vegyük tudomásul, hogy ezért nekünk kell alapvetően tenni vadgazdáknak, mert más nem fog helyettünk tenni. Nem termi meg a határa vadat úgy, mint ha 30-40-50 évvel ezelőtt megteremte. Tenni kell érte, nem csak aratni megyünk ki, hanem vetni is kell. Próbálunk most a későbbiekben megtenni mindent azért, hogy azok a dolgok, amik régen jól működtek, is tanulni lehet belőle, és az újakat a mai életnek megfelelően belehelyezzük, és próbáljuk a kettőt úgy ötvözni, hogy a vadásztársadalom tovább hódolhasson szenvedélyének, és persze azok a vadászok, akik minden áron a vadásztársadalmat öregbíteni szeretnék, akár az apró vadászattal, akár a különböző trófás vadaknak a lelövésével, nek mindek lehetőség legyen úgymond a hobbiának vagy a szenvedélyének tovább élni. Lehet ragadozóval foglalkozni, de csak az intenzív ragadozógyérítésnek van bármi értelme, és magában nem elég a ragadozógyérítés. Mindenképpen komplex beavatkozás kell, aminek biztos, hogy részének kell lenni az élőhelyfejlesztésnek. Hosszú távon biztos, hogy az élőhelyfejlesztés a jó. Soha nem késő senkinek sem tanulni, és sokkal jobb jó példából tanulni, mint valakinek a csúfos bukásából. Úgyhogy én magam is erre tettem fogadalmat, és a kollégáimtól is ezt kértem, hogy ha valami valahol jól működik, akkor azt természetesen preferálják, hirdessék, és ha valami valahol nem jól működik, akkor attól óvaincsék a vadászatra jogosultakat, hogy ne szaladjanak bele hibába. Ez lehet vadgazdálkodási, vagy egyáltalán gazdálkodási, vagy vadászati jellegű, de én így gondolom, hogy soha nem késő tanulni, és soha nem késő megfogadni jó tanácsokat. Ez a feltételrendszer, amiben ma dolgozhatunk, ez sokkal pozitívabb, sokkal előremutatóbb, sokkal nagyobb lehetőségeket biztosít, mint ez korábban volt. Ez közös munka. Együtt kell az érintetteknek munkálkodni. Ez a kulcsa, higgyük el. Senki nem fog úgy innen hazamenni, mint ahogy eljött, és ezt bátran kijelenthetem. Úgy gondolom, hogy ez a fordulópont, ez az áttörés, amit nagyon reméltünk ettől a konferenciától, ez elérkezett, el kellett, hogy érkezzen. Mezőberin pályázott arra, hogy az országos vadásznapot megrendezze, és természetesen ennek kapcsán olyan megoldás született, hogy akkor itt is kellene csinálni valamilyen kiállítást, és a kiállításon azon gondolkoztunk, hogy a kiállítás milyen legyen. Hát legyen olyan, ami különleges, és ami tényleg Békés megyei. Minden olyan úgymond preparátumot, vagy kitömött állatot, mindegy, hogy fogalmazzak, hogy mindenki értse, miről beszélek, az inkább a nagy közönségnek készült, és a gyerekeknek. Pontosan azért, hogy érezzék, tudják, hogy mik azok, hogy nagy vagy nagy vadak, mintha, mert a természetben nem biztos, hogy látja, de úgy van elkészítve, hogy a természetben megtalálható. Úgy vannak kitömve, úgy vannak preparálva, és a gyerekeknek, meg a szülőknek ez egy élmény mindenféleképpen. Ezért is terveztük úgy a programokat, hogy ne csak kifejezetten a vadászoknak szóló programok legyenek, meg kell, hogy értessük magunkat a társadalom többségével, aki nem örökölte ezt a csodálatos hagyományt, az nem tudja elképzelni, hogy nekünk miért jó vadgazdálkodni, miért jó vadászni, miért ez a csodálatos ösztön, amiért élünk. Mivel ebben az évben úgy módosult a törvény, hogy megalakultak a
tájegységek, illetve a tájegységi fővadászok, és akkor arra gondoltunk, a tájegységi fővadászokkal közösen ezt a kiállítást mi összehozzuk, megcsináljuk, hozunk egy-egy nagyot, hozunk különlegeseket, és persze arról, hogy ki milyen messzire tud visszanyúlni, látszik az aggancsok színén egyebben, hogy némelyik nem egy-két éves, hanem a 70-es, 60-as, 80-as évekbe kerültek vagy elejtésre. Sajnos van egy-kettő köztük, amely hullajtott volt, tehát sajnos mire megtalálták hivatásvadászok, akkor már nem élt, és annak is az aggancsa ki van rakva, mert tényleg egy különleges volt. Ugye egy bizonyos tájegységnek az aranykorona értékét, a föld minőségét tükrözi az aggancs minősége is. Ugye igazából, bár ugye az őz itt a kiemelt vadfa itt a megjelenésben, trófea kiállításban. Az északi részen általában rövidebb szárúak, kisebbek, a somogyi bikák azok az óriásiak, nagyobbak. Ez valamilyen formában jelentkezik az őzeknél is, mert Békés megye, Szolnok megye alsó része, itt mindig arról volt szó, hogy a nagyobb, hogy mondjam már, vakuk voltak, ha őzvakról beszélünk, de különlegességek is ezeken a részeken voltak, mert a terület nem csak az, hogy milyen a flóra meg a fauna, hanem az is fontos volt hozzá, hogy milyen a föld, amin ezek a úgymond növények megnőttek, magán a fog során, magán az aggancs fejlődésen, ez mind meglátszik. Ezek a trófák mind nemzeti kincs, tehát ezekhez a trófákhoz, hogy idáig eljussunk, ahhoz nagyon-nagyon sok idő, áldozatos munka kell, ahhoz, hogy egy-egy ilyen trófát ki tudjon nevelni az állományból az adott vadászatra jogosult. Ez mind-mind sok-sok munka és szorgalomnak a gyümölcse. A mi eredményünk az valóban világra szóló, és nem csak a sportban, vagy nem csak az elméleti tudományokban vagyunk mi nagyon jók magyarok, hanem éppen a vadgazdálkodás eredményekre is méltón lehetünk büszkék, hiszen a világ élvonalában tartozunk. Azt hiszem, hogy a vadásztársamnak nyitottnak kell lenni jobban, és minden olyan lehetőséget meg kell ragadni, ami azt mutatja, hogy lehet az emberekkel még jobban megismertetni a természet fontosságát, a természet szeretetét, és azt, hogy valóban milyen értékek vannak kint, amikre vigyáznunk kell. A műsor támogatója a Nimród Vadászújság. Az Isuzu D-Max importőre a Wallis Automotive Europe.